I first have to admit that the idea for this lecture is not mine. Először is szeretném bevallani, hogy ennek a leckének az ötlete az nem az enyém. I heard this type of lecture from one very advanced and very known in our society devotee. Ezt a leckét először egy nagyon fejlett és nagyon közismert személytől hallottam. His spiritual name is Radhika Raman Das. Neki a lelki neve az Radhika Raman Das. He's also famous with his civil name, Ravi Gupta. És az ő civil neve pedig Ravi Gupta, ez is nagyon ismert. He is a professor in religion in some of American universities. I don't know very exactly. És ő több ilyen amerikai egyetemen ilyen vallási professzor. So I trust him, and we try to share with you the most interesting points from his presentation. Tehát én megbízok benne, és akkor szeretném megosztani a legérdekesebb pontokat az ő előadásából. The original title of his presentation is God and Google. Az ő előadásnak az eredeti címe az Isten és Google. Human relationships in the internet age. Emberi kapcsolatok az internet korában. Interesting, isn't it? Egy érdekes téma, ugye? Even sometimes he said God or Google. We have to make a choice. Hogy ez is érdekes a címe, hogy Isten vagy Google, hogy ezt nekünk kell meghozni ezt a döntést. I suggest to start our my presentation now with a riddle. És akkor azt javaslom, hogy kezdjük ezt a leckét egy találós kérdéssel. Please listen carefully and think. Don't be very fast with the answer. Kérlek, gondolkodjatok el ezen, és ne csak vágjatok rá valamit. My only request is please be honest. Az egyetlen kérésem, hogy kérlek, legyetek őszinték. Can you think of someone who knows everything? Tudtok-e gondolni valakire, aki mindent tud? Who is everywhere? Aki mindenhol ott van? Can give you everything you desire? Mindent oda tud adni Can neked? answer all your questions? Minden kérdésedre választ ad? At any time. Bármikor? Think, who is this person? Gondolkodjatok, hogy ki ez a személy. And if you raise your hand, I will point who will answer. És hogyha felemelitek a kezeteket, akkor... Do you have some mondhatok. idea of someone that knows everything, is everywhere, can give you any answer, satisfy all your desires? Olyan személy, aki mindenhol ott van, és minden kérdésre választ ad mindig. Some idea, please. Valami ötlet? Isten. Good answer. Something else? Ez egy jó válasz, még valami? Do you agree with her? Egyetértetek vele? Who agree with her? Raise your hand. Tegyétek fel a kezeteket, aki egyetért. Oh my goodness, you're all fanatical. Ó, mind milyen fanatikusak vagytok. You're also? Srila Prabhupád a könyveivel és a magyarázataival mindenre választ adott, nekem legalábbis. Az én személyes tapasztalatom az, hogy ha azokat olvasom, akkor mindig mindenre választ ad. Yeah. I should close. No lecture. He said everything. So Srila Prabhupada's books and purports give the answer to everything, and it's present everywhere, and in my life these give the answers. Wonderful. I'm happy. When Radhika Raman Prabhu was giving his class, and he also get the answer Isten, God, and he said that everyone is fanatical. And his answer was also, he also said that whenever he goes and gives this lecture, mainly people are answering like this. És hogy mondta ez a személy, hogy amikor ő feltette ezt a kérdést, akkor is sokan mondták, hogy Isten, és bárhol adta elő ezt az előadást, mindenhol azt mondták, hogy Isten. But still he was keeping to this idea. What about Google? De még mindig tartotta magát véleményéhez, és mi van a Google-lal? Have you heard about churchgoogle.org? Hallottatok már erről a churchgoogle.org? Have you sometimes open such things? Churchgoogle.org. És hogy ezt meglátogattatok már ezt There a is such a website-et? site, and people that are supporting it, they have 9 arguments why Google is God. És az emberek, akik így ezt fenntartják, ők így azon szoktak vitatkozni, Why are you laughing? hogy miért Isten Serious. Google. They're very serious in presenting this idea, and they're protecting this idea. És ők nagyon komolyak ennek a bemutatásában és a megvédésében. So let's have some experiment, make some experiment now.
experiment. Akkor tegyünk most egy kísérletet. What you will say if you want to protect such support such idea? Google is God. How you will prove that Google is God? Mit mondanátok erre, hogyha meg kéne védeni ezt a felvetést, hogy Google ő Isten? Please. It's everywhere. True. Yeah. Nowadays it's like this. Mindenhol ott van, és nagyon elérhető. So, once for Google being God. One point. Another one. Még egy pont. Absolutely. Yes. Whatever you want. You search Wikipedia, bam, immediately comes the idea. You search for medical advice, so many sites. You want to marry, there is here marriage. GoMarry.com or whatever. És hogy igazán minden kérdésre választod, bármit beírunk, bármilyen témakörrel kapcsolatban, annyira sok mindent kiad rá. Yeah, and his answers are right. És az ő válaszai azok helyesek? More or less. Többnyire. Okay, some other idea why Google is God? És még valakinek van ötlete erről, hogy miért Google Isten? Lehetetlen őt kivenni ebből a helyzetéből. Omnipotent, omnipresent. Absolutely. Google Bhagavan. Teljes potenciával rendelkezik, legfelső. You hear some idea, please? It's controlling everyone? Almost. Yes, he is in control. That's also true. Mindenkinek az irányítója. Yeah. So if we have such a tool that is taking the position, or it's acting like a god, then what is the use of God? And maybe it's not necessary to have it. És hogyha van egy ilyen organization exists, that means the people take it seriously. That God can be replaced by, for example, Google. És az, hogy ilyenek léteznek, ez bemutatja, hogy az emberek úgy képzelik el, hogy Isten tudjuk helyettesíteni ilyesmilyet, mint például Google-lal. I'm in the very spiritual society. Immediately the answer was that person that knows everything and is everywhere is God. Then what is your arguments that God is God, not Google is God? Most úgy tűnik egy... Question why Google is not God? Vagy erre a kérdésre válaszolni, Please. hogy miért nem Isten Google. Everyone can have access for God, but for Google it's not possible for poor people, for example. Yes, Sometimes that's to true. accessing the internet. Yes. Tehát, hogy például a Google az nem teljesen mindenkinek elérhető, mert például vannak, hogyha valaki szegény, vagy valami, akkor nem tud így annyira. Yes, God is accessible for everyone, but Google, not everywhere there is internet. Not all the time is internet also. Yes, please. Google can give you answers really fast and answers that you want to hear, but maybe those answers are not what you need. Super answer, yes, that's very good. És hogy igaz, hogy nagyon sok kérdésre választod a Google, de hogy lehet, hogy igazából csak azokat mondja, amiket szeretnénk hallani, és nem feltétlenül az igazságot. Like many things in the material world, they give something for our senses to be satisfied, like answer that satisfies us, but not give a solution. Mint például nagyon sokszor itt az anyagi világban olyan úgymond megoldásokat adnak a problémáinkra, amik így az érzékeinket kielégítik, de nem valódi megoldásokat. God is a creative force which cannot be really replaced, or Google cannot do the same. Creative force. Yes. Tehát, hogy Istennek van egy ilyen teremtői hajlama, amit a Google nem tud megtenni. Very nice answer also. Please. Google can give you happiness. És a Google nem tud boldogságban részesíteni. Yeah, what we are searching for actually is not possible from Google. Please. Yeah. It's not possible to have a personal connection with it. Yeah, there is no personal relationship. He is not a person. Although looks like this. God is within us, but Google isn't. Yes. Thank you very much. Please. Google is bandaged by somebody or dedicated by God on the other. Yes, yes. Definition for God is he has no source, but Google has a source, and it's the main source.
Hogy Google-t azt feltalálták, meg valaki igazából hogy irányítja, végső soron, de Istennek az egyik tulajdonsága, hogy ő az egyetlen irányító, és nincs más forrás Wonderful. rajta. Thank you very much. It is very inspiring to see that you're thinking in this direction. That means you have some understanding, but God is, and you can understand, is this one God or not, or that one. We have to know these things. És én nagyon örülök neki, hogy ebben a irányban haladunk, mert akkor ez így, ezáltal könnyebben meg tudjuk különböztetni, hogy akkor ez Istene vagy sem. There is one very special, or we can say the prominent activity of internet is give us information. És az egyik nagyon különleges és alapvető funkciója az internetnek az az, hogy információt ad nekünk. Now the question arises, based also on your protest that Google is not God, is this information and knowledge can be helpful, really helpful? És akkor felvetődik ez a kérdés, hogy de akkor ez az információ, amit a Google ad, az tényleg így segíteni tud-e nekünk, hogy ez valódi tudása? This is next, that we have to be capable to distinguish information from knowledge. És nekünk fontos megkülönböztetni a tudást az információtól. What will be your suggestion? What means knowledge? És mit jelent számotokra a tudás? Yes, this is very important to be verified by experience. Yes. To know what is the truth. Yeah, knowledge is truth, something that is not illusion. Absolutely true. Ez a tapasztalaton alapuló információ, valamint olyan, ami igaz. Okay, should be true, should be experienced. Yes, something else. State of spirit. What do you mean by state of spirit? It's knowledge about everything. It's not only about spiritual. Okay. Yeah, just knowledge. Yeah, because it's more complex. Yeah, it's very complex. Yes. It is interesting. What is the definition that Srimad Bhagavatam gives about knowledge? Nagyon érdekes, a Srimad Bhagavatamban van egy definíció a tudásra. It is the very beginning of Srimad Bhagavatam, the very second verse. Ez a legeleje a Bhagavatamnak, igazából a második vers. First canto, first chapter, second verse. Az elsőnek első fejezet második verse. On the Sanskrit it sounds like this. Vedyam vastavam atra vastu shivadam. Knowledge, or in the translation is said the highest truth. Knowledge is truth, as we heard this. Knowledge is a reality distinguished from illusion. This is the first part. Second, for the welfare of all. Tehát, hogy ez a tudás az a legfelsőbb igazság, ami a valóság és nincs benne az illúzió, valamint mindenkinek a jólétét szolgálja. This is second part, is very important. És ez a második rész az nagyon fontos. That means knowledge is truth that it's different from the illusion, from untruth. It's some right information, as we can say also in another language. Tehát, hogy ez fontos, ez a tudás, ez igazság, mentes így a hazugságtól, meg a szennyeződésektől. But the second part should be beneficial. That this knowledge, this information must be beneficial for all. De hogy a második rész pedig azt mondja, hogy ennek az információnak, vagy ennek a tudásnak mindenkinek a jólétét kell, hogy szolgálja. In this way, Srimad Bhagavatam very clearly defines what is knowledge. És akkor így módon a Srimad Bhagavatam nagyon tisztán leírja, hogy mi a tudás. Now, it was a time not long ago when the scientists were thinking in this way. My business is to discover the truth, the information, the facts. És nagyon sokáig volt egy olyan időszak, hogy a tudósoknak az volt a céljuk, hogy ők szeretnék felismerni a tudást, a tényeket. Then I threw to the world this information, bam, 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 and I don't care what's going on after it. És így igazából így szétszórták ezeket az információkat, de nem nagyon mentek utána. But what happened after that? De mi történt ezután? We are not so intelligent, and we misuse this information. Mi nem vagyunk annyira intelligensek, azért félrevezet minket ez a So there is információ. a list of things that
teach, give us some how to say, some lesson. Tehát vannak bizonyos dolgok, amik itt tanítanak nekünk egy leckét. I have to find where is in my knowledge, in my notes. Okay. Global warming. Globális felmelegedés, Yes. Atomic physics. atomfizika, Military technology. hadtudomány, Technology. Military technology. hadtudományban a technológia, Genetic engineering. a génmódosítás. I think that's enough. Szerintem ennyi most elég lesz. All of them are lessons that if we don't properly use the knowledge, could be harmful. És mindezek olyan tananyagok, amiket, hogyha nem megfelelően használjuk ezt az információt, akkor így szenvedést tudnak okozni. One of the prominent scientists of our time, Albert Einstein, has a famous saying. Az egyik leghíresebb tudósunknak, Albert Einsteinnek van egy mondása. Science can tell us how things are, but not how they should be. A tudomány el tudja nekünk mondani, hogy mik vannak, de hogy azt nem, hogy hogyan kéne lenniük. Science can tell us how things are, but not how they should be. A tudomány elárulja, hogy mik vannak, de hogy nem az, hogy hogyan kéne, hogy legyenek. So when the scientists are analyzing things and they're saying how they actually don't take responsibility for these facts. Amikor a tudósok így analizálják ezeket a tényeket, így valójában nem vesznek felelősséget ezekért. When they're throwing away all the information to everyone on the world to do whatever they like, they don't take responsibility for this information. Amikor szétszórják ezt a sok információt a közönséges embereknek, akkor valójában nem vállalnak felelősséget ezekért. And according to Srimad Bhagavatam, this is not knowledge, this is ignorance. A Srimad Bhagavatam szerint ez nem tudás, hanem ez tudatlanság. Knowledge means equally or parallelly taking the responsibility of this knowledge, how it will be used. A tudásban az is beletartozik, hogy párhuzamosan felelősséget vállalunk ennek a tudásnak az alkalmazására. In some sense, we are waking to this, but maybe in some degree too late. És egy szempontból van, hogy így erre felébredünk ezekre a tényekre, de lehet, hogy kicsit későn. And Einstein's statement is not just from the position of he is a scientist and he is very clever or genius or whatever. He experienced this fact about the scientist and the science and about the responsibility. És ugye Einsteinnek nem csak azért van ez a kijelentése, mert hogy ő egy nagyon okos, megtanult tudós, hanem hogy ő ezt így tapasztalatból mondja, ő ezeket mind megtapasztalta. In his last letter to his son, just few months before he to leave the world, to leave his body. Egy pár hónappal, mielőtt elhagyta a testét, írt egy levelet a fiának. He wrote, I made the great mistake in my life when I signed the letter to the Franklin Roosevelt, commanding that atom bomb be made. És akkor azt írt a levélbe, hogy életem legnagyobb hibáját követtem el, amikor aláírtam azt a levelet az atombombának a feltalálására. So the conclusion is that knowledge is not just facts or just information. The knowledge has a great power to transform. Tehát valójában ez a tudás az nem csak információ vagy tények, hanem ennek nagyon nagy ereje van arra, hogy így megváltoztasson minket. In which direction this transformation goes depends on us, how we apply the knowledge. És amilyen irányba megy ez a változás rajtunk, az tőlünk függ, hogy hogyan alkalmazzuk. But we went too far. De túl messze mentünk. People in internet, they're not looking for knowledge. Az emberek az interneten nem a tudást keresik. Maybe for information, Lehet információ, entertainment, something else, but exactly knowledge, rarely. és annyi mindent keresnek, de elég ritkán keresnek valódi The question tudást. is what they're looking for. És akkor az a kérdés, hogy mi az, amit ők így kutatnak. Okay, let's be honest. What we are looking for in internet. És akkor legyünk őszinték, mi az, amit mi kutatunk az interneten.
We will not make a research now, but there was made like this from 2009. The top searches in internet. És 2009-ben megállapították, hogy a top 5 internetkeresés. First one is Michael Jackson. Az első az Michael Jackson. Just for the fact that year he left his body. Csak azért, mert abban az évben elhagyta a testét. Another 4 are social media, led by Facebook. És egy másik keresés, az pedig a különféle közösségi médiákra, a Facebookkal. Facebook everyone knows. Another similar type of media for the Spanish-speaking world. Tehát a Facebookot ugye mindenki jól ismeri, de van a spanyolul beszélő embereknek egy hasonlóan közismert Also média. Twitter, I think it was mentioned. Meg a Twitterről is volt szó. And another Turkish site that is also prominent not only in this country but many others. Meg volt egy ilyen török média is, ami így annyira nem ismert. So what people are searching for, what we are searching for in internet? Tehát mi az, amit mi kutatunk az interneten? Relationships. Kapcsolatokat. Contact. Relationships. And for your surprise, és hogy meglepően, the only thing that Google cannot do for us is the relationships. Az egyetlen dolog, amit nem tud megadni nekünk a Google, azok a kapcsolatok. Although externally looks like this. Habár külső szemmel nézve We úgy have tűnik. contact all over the world with everyone in any time, in any circumstances. Hogy milyen csodálatos, hogy bármikor, Friends, thousand, I don't know how many is possible, but bármilyen személyeket tudunk így there is no kapcsolatot. relationships. Így a kapcsolatot fenntartani, bárhol is vagyunk a világban, de ezek nem valódi kapcsolatok. Okay, let's be a little bit more fanatical now. Who can offer us real relationship? És váltsuk át megint kicsit fanatikusba. Ki az, aki valódi kapcsolatot tud nekünk Like a szolgálni? person sitting on the Vyasasan, but I will say God. Most, mivel a Vyasasanon ülök, azt fogom mondani, hogy Isten. And you will think in your mind, okay, we heard this many times. És akkor azt fogjátok inni az elmétekbe, hogy jó, ezt már nagyon sokat hallottuk. Is it still available? Ez még mindig így alkalmazható? And Google is here, bam, open, Google, everything is there. I contact with people on another part of the world. Mert a Google az mindig itt van, csak rámegyek, és akkor tudok a világ másik felén lévő emberekkel God beszélni. is difficult part. Isten őt már nehezebb így megközelíteni. How to understand him, how to approach him. Hogyan kell így megérteni őt, meg megközelíteni őt? Do you feel like this? Van ilyen érzésetek? Silence. Okay, let us study from the God's part now. Akkor most tanulmányozzuk ezt Isten szemszögéből. Think about this. We go now on the street. Hogyha kimegyünk az utcára, We meet any average person around. Bármilyen ilyen átlagos emberrel We not search találkozunk. for devotees exactly, or people that go to the church outside, on the next, another side. Anyone, we just ask, what is God for you? Please describe me God. What do you think about God? És most nem feltétlenül vallásos emberekre gondolok, akik itt ebbe a templomba vagy a keresztény templomba mennek, hanem hogy egy átlag emberről megkérdezni tőletek, hogy ki Isten nektek. I'm sure that Sankirtan devotees got many interesting answers about this. Biztos, So hogy please, benne. suggest something. What the people, normal, common people will reply about God. What is God? Biztos vagyok benne, hogy a könyvosztó baktáknak nagyon sok válaszuk van erre, de akkor megkérdezzek titeket, hogy mit válaszolnátok erre a kérdésre, hogy ki Isten nektek. I'm sure even the atheists, they have idea for God. Biztos vagyok benne, még az ateistáknak is van egy elképzelésük Istenről. Because he is there in everyone's mind. Please, what answer we will get? Who is God? What is God? Ki Isten, mi Isten, milyen válaszok Please, vannak? David. Nature, yes. Természet. Energy, nature. Money? Yes, true. You can do everything with money. Mindent, yeah, he is everywhere. Mindent. Everywhere, yes. Mindent means everything, everyone. Yeah? Yeah, he is everywhere, everyone, omnipresent. Something else? His life. Yeah, emotions, life. Az élet, érzések. Yeah, creator, father, beautiful.
Those person who created and is maintaining the world we're living in. He's a person, and on him everything emanates, everything comes on, and he maintains everything. Wonderful. Merciful. Yeah, he's very merciful. His love. Wonderful. So many things is he. This is his qualities and his activities. He's creating, maintaining. He's our father. He's supporting us. Ez csodálatos, ezek mind a tulajdonságai valóban. He is so busy. Nagyon elfoglalt személy. But we know that he is the best of everything. De azt is tudjuk, hogy ő mindenben a legkiválóbb. So if you're the richest, the cleverest person in the world, Tehát, hogyha te vagy a leggazdagabb, vagy a legokosabb személy a világon, do you think you will engage yourself on all these jobs that we mentioned here now? Maintaining, supporting, supplying. akkor szerintetek így ezekkel a dolgokkal lennétek elfoglalva, amiket most az előbb If you're really beszéltünk, clever, you will delegate all these things to someone else and you will go on holiday. hogyha valóban okos vagy, akkor mindezeket a dolgokat rábízod valaki más, hogy teremtés, True, isn't fenntartás, it? és elmész vakációra. So he is clever. Tehát ez a személy nagyon okos. The wind has to blow, Vayu, go do it. És hogy Isten is ilyen, hogy azt mondja, hogy kell a szélnek fújni, akkor Vájú a We szél need is ezt tudja rains csinálni. with thunderbolts. Indra, yes. És az esővel kapcsolatban pedig azt pedig rábízzuk Indrára. Do you think God will sit on one chair like this and one line of people and they will come and he judge them? Blah, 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 next one. No. Vagy szerintetek Isten így ül egy, és akkor So boring. egy ilyen sorember, és akkor így mondja nekik, hogy ezt csinálod, rosszul, azt csinálod. No, he has Yamaraj for this business. És erre megbízza Yamarajot, a halálisten. For every single part of the work that has to be done, he has a person. Minden egyes dologra, amit meg kell csinálni, arra van neki egy személy. So the question is then what he is doing. És akkor a kérdés feljön, hogy de akkor ő mit csinál? Because the point was, if you go outside and ask the people, they will give us answer of God related with us. Mert még hogyha meg is kérdezzük ezt a kérdést emberektől, akkor úgy azzal kapcsolatban, így velünk kapcsolatban fognak What válaszolni. he does for us, Isten. maintaining, creating, doing this and that, always connected with us. Okay, but what he is doing what is not connected with us, that actually he does. Not connected with us, he is not engaged with this. Mert hogy mindezek a válaszok, ezek így arról szólnak, hogy mit csinál nekünk, így velünk kapcsolatban vannak, de hogy mit csinál akkor, amikor így nem, úgymond nem, ami tehát nekünk szolgál. If he delegates all these activities to someone else, then what is his main or prominent characteristic? What he is doing? Hogyha mindezeket rábízza így az alatvalóira, akkor mi az a fő tevékenység, amit ő végez? Do you have some answer? Someone knows? Van valakinek válasz erre? Hogyha igyekszünk felé haladni, akkor ő jön felénk még 100 lépést, elfogadja a szolgálatainkat, és viszonoz valamilyen más módon, akár más személyeken keresztül, ami persze megint az, hogy felhatalmazza őket, ad. If we endeavor to approach him, then he approaches us even more, 100 steps more, and he reciprocates with us in unlimited ways, either through himself or through an empowered person. Yeah, this is how he reciprocates on our approach to him. First, we have to make a step, then he will make 100. De hogy ez is így velünk kapcsolatos, hogy ő így nekünk viszonoz. But before we approach him, before we turn our face to him, what he in general is doing without us? Or maybe he's just watching all of his creation and seeing how things are working. Like when you have a very beautiful things laid out, you just sit and like to watch it. Oh, I think he will be in very big pain looking at us. Yes. Usually, yeah, there is some... Hát, hogy Isten csak így visszaül és így figyeli a történteket. No, maybe, I don't know exactly, but not in relation with us. Because, okay, he delegate all these activities, and maybe someone also he delegate who to watch how it's going on. He's not in anxiety when the sun will rise, when you do not be late, please everyone to go. No, he gives these activities to many demigods. They're acting perfectly and everything is going in the creation in a wonderful way.
He trusts them. He doesn't have to check them what to do. What he is doing, what is his basic main quality. Ja, Yeah, tehát, yeah, hogy- yeah, I saw you. Stealing yogurt and ghee. Yes, I would say that he's enjoying. he's enjoying. That's the main point. In many different forms and many different ways, he's enjoying. Tehát, hogy mindezeken a tevékenységeken kívül tudja, hogy minden tökéletesen megy, hogy szétosztotta a félisteneknek a dolgaikat, akkor mi az, amit ő csinál, és akkor így, hát így élvezi magát. We will uncover more about this topic, but you want to add something? Giving bliss. Super, thank you very much. Így boldogságot, adát is tapasztal. This is exactly the definition for God. Ez igazából a valódi definíciója Istennek. Ramate iti ramaha. He who is always enjoying, stealing butter and ghee, and causes others to joy. Ő az, aki mindig élvez. To enjoy. Ez abban is megnyilvánulhat, hogy jókultot és gít lop, de úgymond így másoknak is boldogságot He ad. is Rama, God. Istent úgy is hívják, hogy Ráma. And how his enjoyment appears? Okay, there is stealing a butter, there are many other things all together, how we call them? Hogy hívjuk összességében ezt a sok cselekedetet, ami így boldogságot hoz neki? No. Lila. So beautiful. Lila. This is his play. Ezek az ő keftelései. So if you search, I trust Radhika Raman Prabhu because he is a professor in religion. He said if you search in any scripture, any type of religion around, Ilyen vallási professzor, és nagyon tanult, és azt mondja, hogy hogyha bármilyen szentírást megkeressünk, akkor nem tudunk benne információt arról, hogy Isten így élvez. I want exactly to cite what he was saying. This is an amazing concept. És akkor ő azt írta szó szerint, hogy ez egy csodálatos koncepció, That God likes to play. hogy Isten szeret játszani. God spends his time playing. Isten játszva tölti az He idejét. said this is mind-blowing. Azt mondta, hogy ez teljesen lenyűgöző. Such a person just enjoys. Hogy egy olyan személy, aki csak így élvez. Yes, please. You want to add something? Akkor minden gyermek Isten? Hiszen ők úgy játszanak, hogy csodás, hogy tanulni is tudunk tőlük, ha megfelelően látszották. So that means that every child is God because it's just amazing to watch them play. Maybe they are more, because they're innocent, they can access his mood, but they are not God. Lehet, hogy mivel ártatlanok, ezért így meg tudják közelíteni az ő hangulatát, de ettől még nem lesznek Isten. You wanted to say something, please? Is that why they say that in our hearts we always stay a child? I think in this statement, the emphasis is in the purity of the child's heart. Szerintem ebben a kijelentésben a hangsúly az a gyerek szívének a tisztaságán van. Their conception of I'm this body and the desire for sensual enjoyment to certain age is not aroused. So they're innocent in this sense that they don't want to exploit the material nature around them. Tehát, hogy ez az elképzelés, hogy mi ez az anyagi test vagyunk, meg ezek a korlátlan érzéki élvezetek, úgy annyira nincsenek felerősödve bennünk, meg nem akarják kizsákmányolni But az anyagi energiát. maybe exactly this innocence gives them opportunity to be playful. És hogy lehet igazából ez az ártatlanság, ami ad nekik egy lehetőséget, hogy játékosak lehessenek. It is interesting to think about this. I cannot give some answer directly, just I think. Ez egy érdekes téma, most nem tudok így közvetlenül válaszolni, de érdekes dolog így elgondolkodni rajta. So, we were speaking about relationships that we can have or not have maybe relationship with God. And we started with the point that He is not just some powerful, extraordinary human being and controller sitting on a high place, but He is a playful boy. És akkor visszatérve erre az előző elképzelésre, hogy ugye, hogy tudunk-e Istennel kapcsolatot létesíteni, és akkor így fontos azt megértenünk, hogy Isten nem egy ilyen nagy szakállas, ilyen irányítgató,
csodálatos személy, hanem igazából egy játékos fiú. And this understanding can help us, if we reach this understanding, this will help us to be more confident that the relationship with him is possible. És hogyha mi elérjük ezt a megértést, akkor az így ad nekünk bizalmat, hogy ezt a kapcsolatot lehetséges kialakítani. We have to study his character. Fontos így a személyiségét így tanulmányozni. Do you know what Krishna worries about? Tudjátok, hogy Krishna mind szokott aggódni? I said that he doesn't worry when the sun rises, and this is another business. But what he worry about something. He's not always happy and joyful. He enjoy, but sometimes worry. He's fearful. Hogy Isten nem olyan dolgokon szokott így aggódni, mint amit korábban említettünk, hogy fel fog-e kelni ma a nap, vagy sem, hanem néha, amikor nincs játékos kedvében, akkor bizonyos dolgok miatt aggodalmaskodik. Do you know sometime when he was fearful? Do you remember some story like this? And he was fearful. Ismertek egy olyan történetet, amikor így kétségbe esett volt? Well, after he stole butter, and he saw Mother Yashoda running after him with a stick. Miután ellopta a vajat, és akkor látta Yashoda anyát így futni utána egy bottal. He's the fear personified, the omnipotent, omnipresent. Ő, aki mindenhol jelen van, és a félelem megtestítője is fél tőle. And that moment he had only one concern, Mother Yashoda do not caught him. De abban a pillanatban csak egyetlen dolog miatt aggódott, hogy Yashoda anya ne kapja őt el. And he enjoyed this. És ő ezt élvezi. This is very inconceivable. Ez nagyon felfoghatatlan nekünk. For God. Queen Kunti said that this is very confusing. Kunti királynő ezt úgy magyarázta, hogy ez nagyon ilyen, hát így nagyon nehéz ezt megérteni. In her prayers, he used these words. She used these words. Vityanta vidambanam. Very confusing. Ő az imáiban ezt a szót használta, hogy nagyon megtévesztő. So he's another name. Now we mentioned many names connected with his powerful position and as a creative source. But he is also source of the lila, of the possible enjoyments and plays. Tehát, hogyha Isten mindennek így az eredete, akkor ő igazából a forrása nem csak ezeknek a teremtésnek, meg fenntartásnak, meg ilyen dolgoknak, hanem minden játékosságnak is. He is Lila Purushottama. Meg a kettelésének, mert őt úgy nevezik, hogy Lila Purushottama. Our Acharya Sri Rupa Goswami defines God as Akila Rasamrita Murti. Rupa Goswami úgy írja le Istent, hogy Akila Rasamrita Murti. Akila Rasamrita Murti. One who is the abode or embodiment of all rasas. Valaki, aki a forrás és a megtestesítője minden rasszának. What is this rasas? Different kinds of relationships. Ez a rassza, ez a különböző kapcsolatokat jelenti. So here we open one big door and many opportunities. Tehát itt nagyon sok lehetőségnek nyitunk ajtót. Anytime we have doubt that we can contact or connect God, and there is some meaningful, could be meaningful relationship with Him. Bármikor így kétségbe esünk, hogy tudunk-e kapcsolatot kialakítani Istennel, vagy egy ilyen, hát egy valóban értékes kapcsolatot létesíteni. We have to remind ourselves about this definition of God. Akila Rasamrita Murti. Akkor kell emlékeztetnünk magunkat Istennek erre a jelentésére, hogy Akila Rasamrita Murti. Whatever type of relationships we are looking for, it exists in God. Hogy bármilyen kapcsolatokat keresünk, az jelen van Istenben. That's why He is God. És azért ő Isten. We know that relationships are very difficult. És tudjuk, hogy a kapcsolatok nagyon bonyolultak. To make them, to maintain them, to enjoy them. Kialakítani őket, fenntartani őket, élvezni őket. But He is given us such a large scape of opportunities. De egy annyira nagy skáláját adja nekünk a lehetőségeknek.
And the two most important things for the relationships I want to emphasize now. És most szeretném kiemelni a legfontosabb aspektusait a kapcsolatoknak. Is that we are limited in the opportunity to relate with many people. Hogy mi korlátoltak vagyunk, és a lehetőségeink, hogy kapcsolódjunk másokkal. And also we are limited to give quality time for each and every relationship. Valamint mi korlátoltak vagyunk azt illetően is, hogy minőségi időt szálljunk minden egyes személyre, akivel kapcsolatban állunk. So if we know the characteristics, qualities of God, we understand that as much He is giving, this much left in Him. És hogyha így tanulmányozzuk a tulajdonságait Istennek, akkor megérthetjük, hogy ő amennyit ad, annyi marad neki, ugyanannyi. How this is connected to the relationship? Now if I have relationship with all of you, you are my friends. És ez úgy vonatkozik a kapcsolatokra, hogyha nekem van kapcsolatom mindannyiótokkal, mind a barátaim vagytok. 40-50 people. Körülbelül 40-50 személy. If I have to meet every day every one of you. Úgyhogy minden nap mindenkivel kellene találkoznom And közületek. give quality time for everyone, 100%. És mindenkinek 100%-os minőségi időt biztosítani. Actually, 100% if I give to one, then do not leave anything for anyone else. Mert igazából, hogyha egy valakinek 100%-os figyelmet adok, akkor nem marad több a többieknek. Why? Because I'm limited. És ez azért van, mert én korlátolt vagyok. God is unlimited. Isten viszont korlátlan. In Upanishad starts with the verse Om Purnamidam Purnat Purnamudachate Purnasya Purnamadaya Purnam Eva Vashishyate. The personality of Godhead is perfect and complete. A Upanishad ez a verssel kezdődik, hogy az Istenség személyiség az tökéletes és teljes. And because He is completely perfect, és mivel teljesen tökéletes, all emanations from Him, such as this phenomenal world, minden kiterjedése, ugyanúgy ez a világ is, are perfectly equipped as complete wholes. Azok tökéletes teljes részekként ismertek. Whatever is produced by the complete whole is also complete in itself. Bármi, amit ez a teljesség így hát kiáraszt, az ugyanannyira teljes. Because He is the complete whole, és mivel ő a teljes egész, even though so many complete units emanate from Him, He remains the complete balance. Ha bár annyira sok teljes egész kiárad belőle, ő mégis tökéletesen egyensúlyban marad. And this is a formula. This microphone I don't use at all. That's the nature of Krishna. És ez Krishnának a természete. So He can have a relationship with every single living entity in the existence. Tehát neki lehet kapcsolata minden egyes élőlényel a teremtésben. And can have meaningful relationship with every single entity and give 100% attention to this relationship. És lehet egy értékes kapcsolata minden egyes élőlényel a teremtésben, valamint teljes 100%-os figyelmet tud nyújtani minden. Because when we read this verse, it was about the material existence, but it's about everything. This is the nature of God. It is for everything. He can continue to give, and this much will stay still in Him, and He can give it again. Ez a vers igazából az anyagi természetről, meg anyagi létezésről szól, de igazából ez mindenre vonatkozik, hogy Istennel kapcsolatban, hogy amennyit ad, az ugyanannyi marad neki. In other words, He reciprocates if we approach Him. Tehát más szóval, hogyha mi megközelítjük őt, akkor ő viszonoz nekünk. Why we have to approach Him? Because we are searching for relationships. És azért kell megközelítenünk őt, mert mi vagyunk azok, akik a kapcsolatokat keressük. We have always one doubt and fear. Mindig van egy félelmünk, vagy kétségünk. Like we have experienced that we cannot connect with everyone and anyone in the same level or same way or deeply enough. Mert tudjuk, hogy nem tudunk mindenkivel ugyanannyira mélyen és ugyanannyira tökéletesen, vagy ugyanolyan szinten kapcsolódni. We have different natures and sometimes the natures clash.
Más a természetünk, és néha ezek a természetek így összeütköznek. But the interesting thing is that in Krishna there are all natures. De az érdekes pont, hogy Krisnában minden természet jelen van. That's why he can contact and connect with everyone. És ezért tud mindenkivel kapcsolatba No állni, exception. kivétel nélkül. Maybe you're introvert. Lehet, hogy introvertált vagy. He is the biggest introvert. Ő a legnagyobb introvertált személy. Maybe you're a very tragical person. Lehet, hogy egy nagyon ilyen tragikus személy vagy. Little bit pessimistic, Vagy nagyon pessimista. sad, little bit sad. Kicsit Morose. szomorkás, szomorzós. Okay. Sometimes ask you how are things? Oh, could be better. Nő megkérdezik, hogy mennek a dolgok? Hát lehetne jobb is. Krishna can be also like this. Krishna ilyen is tud lenni. He left Vrindavan in age of 12. 12 éves korában hagyta el Vrindában. And he promised, I will turn back in 2 days. És azt mondta, hogy én visszatérek 2 nap múlva. And the Vrajavasis, they were waiting. És a Vrajavászik, Vraja lakói így vártak és vártak. And Krishna in Dvaraka was crying. És Krishna Dvárakában pedig csak sírt és sírt. 120 years took És 120 éven keresztül. to fulfill his promise. 120 évbe telt neki And he was also vetésíteni suffering. He knows this part of the side. És hogy ő is szintén szenvedett, ő ismeri ezt az oldalát is. If you're searching if you're a comic part, you like laughing, joking all the time, running here and there with everyone connected. Hogyha te ilyen vicces hangulatodban vagy is, és szeretsz mindig mindenkivel társalogni. Who else than Krishna can be like you? Ki más Krishna nélkül tud And your Krishnán closest kívül tud friend. ilyen lenni? És a legközelebbi barátod. When they're together with Madhu Mangal, this is such a party of joy. Amikor ők együtt vannak Madhu Mangallal, akkor ez egy annyira nagy ilyen boldog társaság. So, whatever type of character you are, or whatever type of relationship you're searching for, you can find them for sure in Krishna only. Tehát bármilyen a személyiséged, vagy bármilyen fajta kapcsolatot keresel, ezeket mind meg tudod találni Krishnában. Jiva Goswami describes Krishna as Sarva Viruddha Dharma Ashraya. Jiva Goswami úgy írja le Krishnát, mint Sarva ellentmondásos. He who is the resting place of all contradictory qualities. Ő, aki minden ellentmondó tulajdonságnak a lakhelye. Please, can you repeat after me? Sarva, Kérlek, ismétek utánam. Sarva Viruddha Viruddha, Dharma Dharma, Ashraya. Ashraya. Ashraya is shelter Ashraya menedéket jelenti, or resting place. vagy ilyen lakhelyet. Sarva Viruddha Dharma Ashraya. Sarva Viruddha Dharma Ashraya. He who is the resting place of all contradictory qualities. Ő, aki a menedéke minden ellentmondásos tulajdonságnak. He can be our friend, parent, lover, everything we desire, and every choice we make to approach him. Ő lehet a barátunk, a gyermekünk, szerelmünk, bármilyen vággyal közeledünk hozzá. And when he comes, if you approach him and he reciprocate, És amikor mi megközelítjük őt, és ő viszonoz és eljön, when he comes, he will be 100% only for you. amikor eljön, akkor ő 100%-osan csak neked lesz. Also, it's not temporary. When the electricity finish, bam, and there is no internet, there is no Google. Valamint ez nem egy ilyen átmeneti dolog, mint a Google, hogyha vége az elektromosságnak, az internet lemerül, akkor Once vége. you contact Krishna, it's forever. Hogyha egyszer Krishnát megközelíted, az akkor örökké It tart. doesn't depend on electricity. Ő nem az elektromosságon függ. And that's the wonderful things about the relationships with Krishna. És ez az egyik ilyen csodálatos dolog így a Krishnával való If kapcsolatban. he make him as the center of our all relationships, Hogyha minden kapcsolatunknak őt tesszük a középpontjába, there is no matter how our relationships with others are, bad or good. akkor nem számít, hogy milyen a kapcsolatunk másokkal, jó vagy rossz. This one relationship with Krishna will make everything meaningful and make us happy. Csak is ez az egy kapcsolat, ez a Krishnával való kapcsolat, ez teljesen mindennek értelmet ad, értéket ad, és boldoggá tesz minket. So everything sounds against like a promise.
És most megint minden olyan, mintha egy ígéret lenne. Question is, okay, how we can do it? És a kérdés az, hogy ezt hogyan tudjuk megtenni. How we can contact Krishna, practically saying. Hogyan tudjuk így gyakorlati úton megközelíteni Krisnát. I would like to hear also your suggestions. Szeretném megint hallani így a felvetéseiteket. Hearing and chanting the holy Hallani róla name is of Krishna. énekelni a szenneveit. Yes. He's okay, this is actually the main point. He is accessible for us in many forms. We can focus on at least on 5 of them. És akkor ez a fő pont, hogy ő elérhető számunkra nagyon sok formában, de akkor most fókuszálunk 5-re ezek közül. And the main one that is part of our practice is in the center in our lives in the Society of Krishna Consciousness. This is the holy name. És akkor ez a legalapvetőbb, vagy ami a legfontosabb nekünk a Krishna tudat mozgalmában, ez a szennév. It is said, Kali Kale Nama Rupa Krishna Avatara. Krishna descends in this world in the form of his holy name. Hogy az van leírva, hogy Krishna a szennevén keresztül jelenik meg ebben a világban, ebben a korban. The Padma Purana declares, Abhinatvam Nama Namino. There is no difference between the name of God and God himself. A Padma Purana kijelenti, hogy nincs különbség Isten és a nevei között. If we keep in our mind our desire to connect with him, we are praying, we are with this prayerful mood and sincerely chant the holy name, he will reciprocate at one point. Hogyha mi ilyen elmállapotban maradunk, hogy így mélyen imádkozunk, és ezzel a vágya, hogy meg szeretnénk őt közelíteni, így énekeljük a szenneveit, akkor ő fog viszonozni. So in this age he is mainly accessible or mainly appearing in the holy name, but there is a few more opportunities to contact him. Tehát ebben a korban ő főleg a szenneven keresztül jelenik meg, de nagyon sok más módja is van a How he appears in megközelítésére. another form. Do you have some idea? Valakinek van ötlet arra, hogy hogyan máshogy jelenik meg? The holy name then? Through devotional service. Through the service. Yes, this is more from our part, our activity. This is our approach actually. Through devotional service we can have access to him. But how he appears, in which form he appears? He appears in the form of the holy name. He is here in the temple. Yes, he is in his murti form. Tehát ugye az odaadó szolgálat az inkább így a mi részünkről van, hogy mi hogyan tudjuk megközelíteni, de hogy egy másik forma, amiben megjelenik ez a multi formája a templomban. Another form? You wanted to say something? It's his representative, yes. A lelktanítómester formájában, aki igazából a képviselője. Please. A belül lakó felső lélek. Paramatma. Something more tangible. Valami kicsit kézzelfoghatóbb. The book. Yeah, Könyveken keresztül, Srimad Bhagavaton keresztül. also something very, very tangible. Here. Yeah, they mentioned Guru, but Valami nagyon-nagyon all of kézzelfogható. you here. The devotees. A híveink Yes. keresztül. He appeared in these forms, please. Like a friend, you can tell a sakha. Yeah, he's our friend. He's our best friend. But he appears in these forms, we can be able to approach him through the holy name, to the Shastra, especially Srimad Bhagavatam, to the devotees, to the deities, Tehát Krishna a legjobb barátunk, és meg tudjuk őt közelíteni a szenneven keresztül, lelktanítómesteren keresztül, hívein keresztül, könyveken keresztül, múltin and the keresztül, holy dham, valamint a szent helyen the keresztül. place of his appearance or pastimes. Az ő megjelenésnek és kettelésének a helyszínén. So we have all of them. És nekünk ezek itt mind megtalálhatók. We have all of these opportunities given to us. Ezeknek a lehetősége így mind megvan adva számunkra. What left? Mi az, ami maradt? We have to make some endeavor. Hogy nekünk egy kis erőfeszítést kell tennünk. Just a second, I will give opportunity to speak. So, to build a relationship of Krishna, he gives to us everything.
Tehát, hogy ahhoz, hogy Krishnával egy kapcsolatot létesítsünk, Krishna megad nekünk mindent. Now it depends on us to make the effort, sincerely. És akkor ez most már csak tőlünk függ, hogy őszintén megtesszük-e a kellő erőfeszítést. And with this presentation, I had this goal to encourage you. If you didn't start, if you are already doing, please continue. És ennek az előadásnak az lett volna a célja, hogy így bátorítsalak titeket, hogyha ideig nem jutott eszetekbe, vagy hogyha igen, akkor The goal folytassátok. also of this presentation is not to reject Google. És ugye ennek a leckének a másik célja nem az, hogy a Google-t elutasítsuk, It is a wonderful tool, mert ez egy nagyon csodálatos eszköz, but it is a tool. de ez csak egy eszköz. Now, if you have to put a picture on the wall, and you have a, what is this? Nail. Nail, yeah. You use a hammer for the nail. Hogyha van egy kép, amit fel szeretnénk rakni a falra, és akkor van egy szög, amit egy kalapáccsal kell The hammer is beleverni. a tool. A kalapács az csak egy You eszköz. finish, put the nail Amikor befejezted a in the wall szögbeütését and put down the hammer. a falba, akkor leteszed ezt That's it. igen, You don't go around with this hammer like this. Little bit scary people. It's so strange, isn't it? nem mész körbe ezzel a kalapáccsal, mint ilyen valami őrült Tool ember. means you use it for a purpose and you give it up. Az eszköznek az a célja, hogy valami célra használjuk, aztán pedig feladjuk. So don't hold on Google. He gives some information, he gives some support, some help. It is a tool. Tehát ne ragadjunk le a Google-nál, mert ez ad kellő segítséget, meg támaszt, de hogy ez csak egy eszköz. And Krishna is who? És Krishna pedig Sarva Viruddha Dharma Ashraya. Sarva Viruddha Dharma Ashraya. He who is the resting place of all contradictory qualities. ő, aki a menedéke minden ellentmondásos tulajdonságnak. For everyone there is a place. For every one of us. Mindannyiunknak van helye nála. Thank you very much for your attention. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Maybe we have some protests. We can express them. Or some questions. You wanted to say Ha valakinek something? van még kérdés, vagy hozzáfűzése, akkor azt most meg tudjuk beszélni. Csupán annyi lett volna, hogy a beszélgetés bizonyos szakaszában, amikor csatlakoztam, akkor ki volt emelve, hogy nekünk nincs annyi ideig 100%-os időt szállni a szeretteikre, barátaikra. Viszont, hogyha csapáznak az Isten végül, akkor 100%-os időt adunk Krisnának. És így egy olyan kapcsolatba kerülünk, ami az értékes idő. Tehát az olyan érték a 100%-os idő. So basically there's this like idea that it's not possible for us to really keep up with our loved ones and like really give them full attention, but when the devotees chant Hare Krishna, they're giving 100% attention to Krishna, and in that way they're like helping their relationships with each other. Ezt csak azért mondtam, mert hogy itt volt egy kérdés, csak aztán megtudni, hogy nyilvánul meg Krishna. Oh, Többen mondtak, én is szeretem ezt, de he's just saying it in relation to the rhetorical question you asked earlier about like how Krishna manifests. Your point is, if I properly understood, that he manifests through the holy name, in this way improving our relationships with everyone else? Hát akkor jól értelmeztem, hogy akkor a Szent Neven keresztül megnyilvánul, és így módon így mások is ápolja a kapcsolatunkat. You asked this question, Yes, like what forms he is appearing, appearing. and he would have had an answer, but he didn't say. Yeah, that time I stopped him because I just wanted to finish my last one. It's not a question. az én válaszom annyi lett volna, hogy befejezzük a szemünket, és akkor megjelenik. De erre vannak eszközök, mint The hammer. kalapács, hogy hogyan tudunk kapcsolatot létrehozni. Ugye lehet úgy, hogy nézzük mondjuk a képeket, olvassuk a könyvet, de lehet úgy, hogy mantrázunk. Tehát csapálunk és egyfajta koncentráció alakítjuk ki és kapcsolatot.
Yes, it's just about like how like the holy name can help us like manifest Krishna and Yeah. create a relationship with him. Yeah, we have to practice, and everything due course of time will appear. All the power of the holy name, all the support. Needs practice. Tehát nekünk ezt csak gyakorolnunk kell, és akkor idővel ezek a eredmények mind meg fognak jelenni ugye a Szent éneklésével. As far as I understood also what we are speaking about, we should be also careful. We cannot superficially replace the relationships with chanting. És azzal is nagyon óvatosnak kell lennünk, hogy nem tudjuk a kapcsolatunkat így helyettesíteni csupán így csapázással. If I'm a household wife and I have a children and they're hungry, hogyha én egy ilyen feleség vagyok, egy anya, és akkor ott vannak az éhes gyerekeim. It's not that I will expect to the children I'm chanting, no, and everything will be fine. Akkor nem az, hogy azzal fogom tölteni az időmet, hogy csak így mantrázok. But without chanting, just feeding them is not great purpose. De hogy mantrázás nélkül csak etetni őket, az nem feltétlenül a legjobb célt szolgálja. So yeah, it's a big topic. Tehát ez egy nagy téma. We cannot cover everything. Now the point is we are speaking about Google with God. Ez egy nagy téma, most nem tudunk ezen teljesen átmenni, de a mai téma az a Google vagy Isten. And I hope there is some use for you. És remélem ez így hasznotokra vált. Wow. They call it their names. Yeah. Yeah. And you can like directly talk it, and that virtual assistant will like give back an answer. They are going in a direction, they will like that they will appear as follows. Like holograms, yeah. Very interesting. Not they don't, but they are going in a direction. Yeah. Yeah. We are trying in everywhere to replace God. Mindenfajta úton, módon próbáljuk Quite successful helyettesíteni Istent. sometimes on the level of illusion. És ez az illúzió szintjén néha így lehetségesnek tűnik. Don't forget the definition for knowledge. De ne felejtsétek el a tudásnak a definícióját. How was the definition for knowledge? Reality, distinguished from illusion, Tehát for ez the welfare of all. a tudásnak a definíciója, hogy ez a valóság meg van különböztetve az illúziótól, és mindenkinek a jólétét szolgálja. Something that is true and is beneficial. Valami, ami igaz, és így hasznos. You can always check if someone is giving you knowledge. You check, okay, is it true? Is it beneficial? If something is missing, it's not knowledge. Tehát, hogyha valaki ad neked tudást, akkor így meg lehet kérdőjelezni, hogy akkor ez igaz-e és hasznos-e, és hogyha nem, akkor ez nem valódi tudás. Please, there. It's beautiful. Okay, I will run the question. So, my question would be: you mentioned that we can use Google and this technology as a tool. Tehát, hogy az volt a kérdésem, hogy ugye említetted, hogy tudjuk ezt a Google-t meg technológiát így egy eszközként használni. And I find it as a great danger for not just devotees, everyone, that when we are using it as a tool, we might become a tool in the process. És hogy ez így az a veszély fenyegeti nem csak a baktákat, hanem minden személyt, hogy amikor használjuk ezt az eszközt, valójában mi válunk ennek a dolognak az eszközévé. So my question would be, how can we distinguish when we are using such things that it's actually necessary in pleasing the Lord, and how to avoid that we think that we are doing something useful, but actually just losing value time that we could spend Tehát valuable way. hogyan tudunk így megkülönböztetést tenni a között, hogy most valóban hasznos dolgokra fordítjuk ezt az eszközt, vagy igazából csak úgy ezt kitaláljuk magunknak, és vesztegetjük az időnket. Because we are over the time, I will answer very quickly. Mivel nagyon rövid a kevés időnk van, már ezzel gyorsan fogok válaszolni. And this authorized answer, Srila Prabhupada answered similar question like this, although that time was not internet.
És ez egy hiteles válasz, mert Srila Prabhupától jön, abban az időben nem az internetről. Use your intelligence. Használd az intelligenciádat. And intelligence you can develop by practicing chanting Hare Krishna and studying the books of Srila Prabhupada. És az intelligenciát azt tudjuk így fejleszteni, Srila Prabhupada könyvének tanulmányozása, meg a Szennévnek a éneklésére. Thank you very much to everyone. It was very joyful for me to be together. All goes to Srila Prabhupada. Minden dicsőséges Srila Shri Prabhupádnak. Nitai Vijay Gauranga ki jai, Samavekta Bhakta Vrinda ki jai, Hari Hari Bo.